1978 perzselő nyarán a csillogó korzikai tengerpart egy sajátos dráma háttereként szolgált. A sztori egyik kulcsfigurája nem más volt, mint Vittorio Emanuele savoyai herceg, az utolsó olasz király fia, Olaszország száműzött királyi családjának tagja. Vittorio Emanuele herceg élete nagy részét száműzetésben élte le, mivel a II. Világháborút követően az olasz monarchiát felszámolták, és a királyi családot száműzték. A másik főszereplő a 19 éves Dirk Hammer, egy német fiú volt, aki turistaként járt ott, és egy kis hajóban tartózkodott nővérével és a barátaival. Ez a kis hajó koccant össze a korzikai Cala del Sole nyugodt partjainál, egy kikötőben a herceg jachtjával, mi alatt Dirk Hammer a hajó belsejében aludt. A szemtanúk elmondása szerint az incidens egy ártalmatlannak tűnő nézeteltéréssel kezdődött egy kikötőhely körül. Azon a végzetes napon mindkét hajó Cala del Sole egy népszerű kikötőhely vizei közelében járt, Vittorio Emanuele herceg jachtja megpróbált lehorgonyozni egy helyen, de a másik csónak akadályozta a kiválasztott helyen való kikötést. A helyzet gyorsan feszültté vált, szó szót követett, a heves vita közepette egy lövés hallatszott, mely megsebesítette a hajó belsejében alvó Dirk Hammert. Dirk Hammer egy közeli kórházba került, és 4 hónappal később belehalt a sérülésbe. A herceget a lövöldözéssel kapcsolatosan letartóztatták. Miért érdekes ez a történet? Azért, mert Dirk Hammer annak a Gerd Hammernek a fia, aki nem sokkal ezután kitalálta a germánul gyógytudomány nevű áltudományt. Hammer állítása szerint a fia elvesztése súlyosan érintette lelkileg, melynek következtében hererákot kapott. A rák 3 évvel később lépett fel. Ezt a két eseményt ő összekötötte, mint egy ok-okozati összefüggést találva a két egymástól független esemény között, és egy elméletet állított fel ebből a sztoriból, mely szerint a rák és más betegségek oka a lelki trauma, és az ő hererákja is emiatt alakult ki. Hát itt csak gyorsan beszúrnám ebbe a történetbe, hogy az én anyám 2 gyerekét vesztette el előttem, de soha nem volt rákja, és 73 éves koráig élt. Mondhatjuk úgy is, hogy 2-szer több oka volt rákot kifejlesztenie, mint ennek a Hammernak, de ez mégse történt meg. Ezt csak azért mondom, mert ha Hammer az ő saját egyedi esetére alapozott egy szerinte tudományt, akkor ezzel párhuzamba állítható az anyám egyedi esete, ami alapján azt mondom, hogy nem lesz rák a lelki megrázkódtatástól, és itt a két állítás azonos súllyal kell, hogy szerepeljen, hiszen 2 egyéni megfigyelést hasonlítunk össze. Tulajdonképpen miért is kezdtem foglalkozni ezzel a témával? Nos, a rákkal foglalkozó és egy új, az eddigiektől eltérően valóban biztatónak tűnő hátterű kezelési lehetőséget bemutató videóm komment szekciójába sorozatos kommentek érkeztek ebben a témában, különféle egyénektől, akiket sose láttam korábban. Mindegyik első kommentáló volt. Kb. 10 embert blokkoltam amiatt, hogy ezt a germán áltudományt kezdték terjeszteni itt a csatornán. Valahogy a téma bevonzotta őket, nem tudom mi, és úgy tűnik, hogy egyik feladatuk az ebben a rendszerben mozgó illetőknek az, hogy új tagokat toborozzanak és terjesszék az igét. Emiatt merült fel bennem az is, hogy ez tulajdonképpen egy szekta. Nézzük is meg hirtelen, hogy mit nevezünk szektának. A szekta kifejezés leggyakrabban a valós világtól egyfajta elszigeteltségben élő, általában valami különleges, atipikus meggyőződésű emberek csoportjára utal, hajlamosak egy karizmatikus személy, a kultvezető, a kultuszvezető köré összpontosulni, aki az összes többi tag hiedelmeit, viselkedését és szokásait szabályozza. Sok szekta de facto új vallásként jelenik meg a követői számára, de néhány vallástalan természetű is akad. Ezeknek a csoportoknak szinte mindegyikében van legalább néhány közös elem, mint például tekintélyelvű irányítás, a kultizmus a maximális függőség ösztönzésén múlik, vagy alapszik,
gyakran kéz a kézben a csoport tekintélyelvű vezetőjével szembeni imádattal. A szekta tagjai nagyon dogmatikus és szélsőséges hitekhez ragaszkodnak. Képtelenek megkérdőjelezni ezeket a hitrendszereket. Itt van például Gyuszi, aki hosszas reklámot próbált elhelyezni a szektáról, szerencsére, mint első kommentelő nem vette figyelembe, hogy linkszűrő van. Egyébként pont az ilyen típusú megmozdulások ellen. A Kukában találtam meg a művét, szépen felmondja a mantrát, nyilván a copy-paste funkció másolás beillesztés ugye sokat segített. Nem megyek most végig minden, amit Gyuszi mond, csak az elejét mutatom meg, azt másolta ide a Gyuszi, hogy azt mondja, hogy a hagyományos orvoslás számára a keserű pirula, hogy a saját harcmezején logikus érveléssel győzik le. Másolja ide ez Gyuszi. Hát nem Gyuszi. Az általad hagyományosnak nevezett orvoslást nem győzték le sehol, de erről majd akkor nyissunk vitát, amikor infarktussal visznek az intenzívre, ahol hadd fájjon az a gyógyulás jele, felkiáltással kitéped az infúziót a karodból. Úgy hallom, hogy a rákbetegeket is így kezelte Hammer, de erről majd később, egy megrázó esetet bemutatva még szót ejtünk. A germán gyógytudomány a betegségeket következetesen meg tudja magyarázni, soron következő betegen igazolja, és a hagyományos orvoslással szemben nem használ egyetlen hipotézist sem, nem bizonyított feltételezést sem. Hát ezzel abban az értelemben egyetértek, hogy oltári nagy a magyarázkodás nálatok, és valóban semmilyen hipotézis nincs, pláne semmi nem bizonyított. Kizárólag az van, amit ez a Hammer nevű egyén kitalált. Egyetlen, bármilyen módon bizonyított állítást sem lehet találni. De ne vágjunk a dolgok elébe. Meg fogjuk nézni a szektások állításait a maguk abszurditásában, meg fogjuk vizsgálni, hogy mit talált ki ez a Hammer, például az 5 biológiai törvénynek nevezett téziseket, ahogy ő ezt nevezi. Megnézzük, kik azok az emberek, akik ezeket elméletként hirdetik és terjesztik, és azt is, hogy miért. Kik azok, akiknek terjesztik, és miért. És végül a videónak a végén megvizsgáljuk azt a horrort, amit ez az őrült valójában csinált, főként rákos betegekkel. Hogy képbe helyezkedjünk, itt egy Wikipédia összefoglaló, hogy ki ez a Hammer. A Hammer orvosi működési engedélyt 1986-ban visszavonták egy bírósági ítélettel, amely 2003-ban ismét meg lett erősítve. Hammer ennek ellenére tovább praktizált, ezért többször is vizsgálat alá vonták műhibák miatt, és azért, mert betegek halálát okozta. 1997 és 98 között 12 hónapos börtönbüntetésre ítélték Németországban, és 2004. szeptemberétől 2006. februárjáig börtönbüntetést töltött csalás és engedély nélkül orvosi gyakorlat miatt. Hammer minden áron át akarta verni az általa kiagyalt rendszert, és betuszkolni a hivatalos orvostudományba, mely Gyuszi azóta hogy leszól. Mindenáron professzor akart lenni az áltudományával. A professzori dolgozatát a Tübingeni Egyetemen a GNM, tehát a germán áltudományról többszöri vizsgálat után az orvosi kar elutasította, mert arra a következtetésre jutottak, hogy munkából hiányoznak a tudományos módszerek és a megismételhetőség. Továbbá az érvei nem támasztják alá az elméleteit. Hammer azt állította, hogy a szlovákiai Nagyszombati Egyetem már megerősítette egyes elméleteit. Hát valójában a Nagyszombati Egyetemnek nincs orvosi kara, ehelyett van népegészségügyi ellátás, szociális munkás képzés, ápolási és laboratóriumi vizsgálati módszerek, képzés, a szociális és jóléti szolgáltatások menedzsere, meg ilyenek. Most a Nagyszombati Egyetem egyébként el is zárkózott, amikor az állítólagos dokumentumokat keresték rajtuk, és közölték, hogy nem állnak rendelkezésre ilyenek, és nem regisztráltak az egyetemen semmiféle iratokat Hammerrel kapcsolatosan. Azaz Hammer jó nagyot kamuzott.
Tehát ez a szerencsétlen fantaszta nem csak elbukta az orvosi licenszét, de megpróbálta átverni a német orvosi akkreditáció rendszerét, és betegek haláláért is felelős. Ezek után felmerül a kérdés, hogy kik a követői egy ilyen alaknak? Kik azok, akik ezt a rendszert árulják gyanútlan és sokszor szerencsétlen állapotban lévő betegeknek? És itt éles határt húznék kétféle szektás között. Az egyik a beteg, aki hinni akar abban, hogy meggyógyul, és egy szörnyű állapotban van lelkileg is, gondolom én, valahogy a germánok hálójába akad. A másik pedig az, aki ezt gyakorolja és pénzt keres rajta, mert nehogy azt gondoljuk, hogy itt ingyen van minden. És mindjárt mutatom azt is, hogy mennyit tudott Hammer keresni ezzel, akár csak egy hétvége alatt. Bár van pár orvos, aki a pénzkeresésnek ezt a formáját választja, ez azért nem általános orvosok között. Végül is Tom Cruise szientológus, vagy a milliós követősereggel rendelkező YouTube kiropraktor Eric Berg is az, mind a kettő értelmes, mentális betegségek nélkülinek látszanak, mégis egy olyan szektát követnek, melyben az az alapvetés, hogy valami orkok DC-10-es repülővel jöttek a Földre egy távoli galaxisból, és a szellemeik vulkánok mélyén tanyáznak, ha jól emlékszem a sztorira. És ezt elhiszik. Vagy nem, de akkor meg miért vannak benne, akkor meg valami egész más van. Majd ezt hagyjuk. Ennyi erővel várhatjuk Yoda mestert is, mikor bukkan fel a Moszkva téri metróállomáson. Szóval főleg a naturopszicho meg homeopaták, holisztikus ki tudja mik, ilyen-olyan praktorok és egyéb agyzsongató néven futó álszakemberek futnak bele ebbe, és ha magától nem megy nekik jól a maszek, a saját kútfőből merített delejezéssel, akkor beszállnak a szekta rendszerébe, ahol készanyagokat és narratívát kapnak, amire tudnak hivatkozni a klienseknek. Hát inkább ezt, mint megtanulni tarotkártyát és zacból jóslást, nem? És aztán nekiállnak terjeszteni a Hammer által kitalált 5 biológiai törvényt. Ugye törvény, ez is eleve szigorú, tiszteletet parancsol, és hát emeli az árat, mert nem ingyen van, ezt kérem. Ami a döbbenet, hogy ezek az úgynevezett tanok már gyerekeknek szóló könyvben is elérhetők. Különösen az utolsó címriasztó, ahogy látjátok, erős anyunak csomó van a mellében. Bár nem olvastam bele, de a szekta tanait elnézve a végén még kiderül, hogy az anya mellrákját a gyerekre akarják fogni pszichésen. Mindenképpen megérett ez a könyv egy fóliázásra, de én azt javasolnám, hogy fekete fóliával kellene, és csak reménykedni tudok, hogy ez még nem jelent meg magyarul. Mik ezek a Hammer-féle törvények? Hát ugye öveket bekötni, hatalmas baromságok jönnek, viszont mivel nem akarom, hogy a videó még holnap után is tartson, ezért nem fogok minden részletesen belemenni. Itt van az első törvény, azt mondja, a vasszabály vagy a rákvas törvénye. A súlyos betegségek sok eseményből erednek. A sok pszichológiai konfliktus tartalma miatt, jelentsen ez bármit, az agyban aktivitási fókusz jelenik meg, amely a CT vizsgálat során koncentrikus gyűrűk halmazaként úgynevezett Hammer-góconként jelenik meg. Mi más lenne a neve, mint Hammer-góc, nem? Hát Hammer ezeket nagyon benézte. Hát amiket annak idején látni vélt az első kezdetleges tomográf, azaz CT felvételeken, azok a korai CT technológia által produkált képi hibák, azaz technikai hibák, melléktermékek voltak, nem pedig agyi elváltozások. Ez az egész nem más, mint a Hammer-Hererák sztoriának a megideologizálása. A Hererák véletlenül a fia elvesztése után alakult ki, erre építette fel az egész rendszerét. Ugye Gyuszinál így lehet erről olvasni. Biológiai konfliktus a megoldás pillanatában DHS, meghatározza az EBK vagy EBK agyi elhelyezkedését, az úgynevezett Hammeri góc HG, és ennek megfelelően kijelöli, hogy a rákos, illetve a rákkal egyenértékű elváltozás melyik szerven és annak melyik részén induljon el. A DHS nevű valamiben egyébként Hammer emléket állít a fiának, ez ugyanis az általa kitalált Dirk-Hammer-szindróma rövidítés, ugye a fiát hívták Dirk Hammernek.
A szöveg az ő saját humbug nyelvükön hozzá nem értők számára tudományosnak látszó kifejezésekkel van tarkítva. Most a második törvény azt mondja, az megpróbálja belenyomni a szimpatikus idegrendszert a szekta ideológiájába. Én ennél többet nem is mondok, hogy csak egy zűrzavar. És a harmadik úgymond törvény pedig azt mondja a hívőknek, hogy a betegségek előrehaladását a saját agyunk kontrollálja. Különféle zavaros elméleteket állít fel az embrionális szövetek és az agy között. Természetesen bejönnek itt is a különféle konfliktusok, például a nők cukorbetegségét szexuális problémákra vezeti vissza. Hölgyeim, lehet gondolkodni, hol lettek a dolgok elva. Pardon my French. A negyedik törvény a mikróbákról szól, amelyek nem okoznak betegséget, hanem az agy koordinálásával a szervezet a gyógyulási fázis optimalizálására használja fel őket. A mikrobák, tehát baktériumok, gombák, vírusok szerinte valójában szükségesek a gyógyuláshoz, és a hagyományos orvoslás haszontalan, mivel beavatkoznak ezekbe a természetes folyamatokba. Hát lehet, hogy hallott már akkor valamit a mikrobiomról, de az mondjuk egészen más történet. Tehát azért az, hogy begenjed a bőrön egy valami fertőzés, azt mondjuk nem vagyok egészen biztos benne, hogy az tényleg jó nekünk. Mindegy, ez egész elég meredek, hagyjuk tehát a fertőzéseket békén, aztán lesz, ami lesz, ugye ők ezt mondják. Hát jó ezt tudni, hogy ha van egy kisgyerek, például agyhártya gyulladással vagy kolerával, akkor csak hagyni kell, mert bakteriás fertőzés éppen segít neki megoldani a lelki problémát, amiben valójában szenved. Mondjuk egy meningitisnél. Tehát Hammer szerint nem léteznek valódi betegségek, hanem amit az orvostudomány betegségnek nevez, az valójában a természet különleges programja, amelyhez baktériumok, vírusok és gombák tartoznak. Ekkora marhasághoz nem adja valaki magát, ha csak nem valami kolosszális lehetőséget lát benne, például gyanútlan, tudatlan emberek kifosztására. Mondhatja azt most valaki, hogy én teljesen figyelmen kívül hagyom azt, hogy lelki vagy pszichés betegségek vagy állapotok kihatással lehetnek szervi bajokra. Erről szó nincs. Léteznek ilyenek, úgy hívják őket, hogy pszichoszomatikus betegségek. Jelentősen befolyásolhatja például a vérnyomást, a lelkiállapot, a stressz. Ugyanígy depresszió esetében is bizonyos szervi betegségek gyakrabban fordulnak elő. Viszont ezek nem olyan mechanizmussal zajlanak le, mint ahogy a germán áltudomány állítja. A lelkiállapot hangsúlyozása egy nagyon jó mágnes a lelki problémákkal küszködő emberek bevonására. Ugyanis komoly hangsúlyt fektetnek a daganatos betegségekre, hiszen a leginkább kiszolgáltatottabb, legszörnyebb lelkiállapotban lévő ember ki más, mint az, aki megtudta, hogy egy daganatos betegsége van. Ezeket az embereket igen könnyű manipulálni, igen könnyű bevonni a szektákba, nem csak ebbe a germán szektába, hanem másikba is. Erről számos tanulmány készült, milyen módszerekkel, például látszólagos odafigyeléssel, törődéssel fogják meg az érkezőket, hogy aztán oda kössék őket a rendszerükbe. Ez nem csak a germán áltudománynál van így, hanem minden szektánál. De mi az egészben a legborzasztóbb és visszataszítóbb az az, hogy a daganatos betegeket célozzák meg, és ebben Hammernek úttörő szerepe volt. Magyarul rálőtt arra, hogy te úgyis meg fogsz halni, na a sírköves, tegy el a pénzt, add ide nekem. Ez lehet, hogy durván hangzik, de körülbelül erről szólt ez a történet. Vajon miért csinálják mindezt? Tehát pénzért. Szemináriumok, könyvek, tanfolyamok, tanácsadás és hasonlók, egyéni foglalkozás, ugye, dumaterápia. De itt van például, hogy mennyit keresett ez a Hammer egy hétvégén egy spanyolországi jamborin, ahol 100-nál több ember vett részt, és fejenként 200 eurót fizettek a részvételért. Az 20 000 euró. Az nem rossz pénz egy hétvégére. Összegezve tehát, az a kuruzsló kiinduló pontja, hogy minden betegséget valami sokkoló esemény vált ki, és ők segítenek megtalálni életünkben azt a sokkoló pillanatot, amely megelőzte a betegséget, és ezáltal lehetővé teszi testünk számára, hogy a természetes gyógyulási ciklust lefolytassa.
Hammer úgy gondolta, hogy felfedezte a természet öt törvényét, további felismerései például az, hogy minden betegséget pszichés konfliktusok okoznak, a hagyományos orvoslás a zsidók összeesküvése a nem zsidó lakosság megtizedelésére, nem viccelek. Nem véletlenül egyébként a szekta nevét is a náci harmadik birodalom egészségpolitikáról kapta, ennek Neue Deutsche Heilkunde volt a neve, azaz új német orvoslás. Hát ez meg német új orvoslás, tehát majdnem ugyanaz, csak fölcserélt egy szót. Mondta azt is, hogy az AIDS csak egy allergia. Van itt egy oldal Edzard Ernst-től, aki a komplementer orvostudomány professzora, tehát ezeket a nem kifejezetten mainstream orvosi módszereket kutatja. Meg gyakorolja is. Ennek ellenére elég komoly kritikát fogalmaz meg, ő összehasonlította a homeopátiát és a germán áltudományt. Hát lássuk, hogy mire jutott. Mind a kettő bizarr fantáziákon alapul, távol a valóságtól. Mind a kettő úgy tesz, mint a csodaszer lenne. Egyiknek sincs bizonyítéka a hatékonyságra. Mindkettő képes megölni betegeket, főleg a megfelelő kezelés elmaradása miatt. Mindkettő félrevezeti a fogyasztókat, vagy betegeket. Mindkettő mélyen tudományellenes, mindkettő eltántorítja a betegeket a bizonyítékokon alapuló egészségügyi ellátástól. És mindkettő ellentétes az orvosi etikával. Mindkettő kultikus vonásokkal rendelkezik, az a szekta jellegű, és egyiket se ismeri az egészségügy. Mindkettő többször ütközött a törvénnyel, és mind a kettőt fanatikus őrültek találták ki. És akkor a végére lássunk példaként egy rémséget, amit elkövetett a jó germán kuruzsló doktor. Van egy weboldal, amit az egyik áldozat férje készített. A linket beteszem a videó alatti leírásba, ha valaki akarja, nézze meg a képeket. Én ebben a videóban nem rakom be, olyan borzalmasak. Egy fiatal mellrákos nőről van szó, aki évekig szenvedett, megtagadta a kezelést a Hammer kuruzslása miatt. A végén a teljes mellkasát széjjel rágta a rák. Ezt írja a férj. 2002 úgy tűnik minden újra jóra fordul, aztán Mihála hall Gerd Hammerről, és sürgősen Spanyolországba akar utazni, hogy meglátogassa. Tehát erre Gilbert a férj, megismerve Hammer csalásait, nem hajlandó utazni, ennek ellenére Mihála Spanyolországba vezet az anyjával. Hammer elhiteti vele, hogy lelki konfliktus az ok, és a rák a gyógyulási szakaszban van. Továbbá ráveszi, hogy hagyja abba a kemoterápiát. Mihála bízik Hammerben és segítőiben, megbízik a hamis barátok hazudozásaiban, és leállítja a kemoterápiát. Kezelés nélkül a rák hamarosan újra kivirágzik. Ugrás az időben, 2005. november. Mihálylának olyan hihetetlen fájdalmai vannak, hogy orvost hívtak, aki azonnal bevitette a hospice-ba, ez a végstádiumú rákos betegek intézménye, ahol főleg fájdalmat csillapítanak. Soha korábban a hospice személyzete nem látott ilyen nyomorultan szenvedő embert, aki élve elrothat, és csak a puszta bőr és csont van rajta. Az egész felső teste nyitva van, a háta nyitott, teljesen elrohadt, minden a rohadó hústól bűzlik. Mihála pokoli fájdalmakat tűrt, a legerősebb gyógyszerek ellenére sírt a fájdalomtól, az egész ház vízhangzott a sírásától. Ezután már csak 4 napig élt, és 2005. 11. hó 12-én elhunyt, 2 nappal a 41. születésnapja előtt. Most mit mondjak? Hogy jó éjszakát? Inkább nézd meg ezt az átverésekkel kapcsolatos videómat lefekvés előtt, sokkal vidámabb.